Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Itt a 7 órányi híradó jelentkezik 2023. október 17-én. Hogy hol vagyunk? Egy közös megbeszélésen. Hát én bevezetőként annyit mondanék tekintettel arra, hogy a Magyar Postállam Sportszövetség egyes vezetőiről van szó, akiknek ügyében eljárt Tasi Tibor úr. Meg kell, hogy mondjam, én mély tisztelettel vagyok iránta, az ő elszántsága iránt, aki sem időt, sem fáradtságot, sem esetleges pénzbeli befektetést nem sajnált. Talán jobban teljesített, mint egy olyan újságíró, aki oknyomozó. Feltételezem, hogy megalapozottak az ő állításai. Mert ha nem, akkor talán lehet, nem akarok jogászkodni, hogy emberi jogokat is sért, talán szembe kell nézni azzal is, hogy becsületsértés, rágalmazás és hitelrontás. Az én fülemben motoszkált a sajtó kis ördöge, hogyha már vádaskodunk, akkor talán hallgattassuk még a másik fél is, mert még a vádlottnak is megadatik a védekezés joga. Én, mint a nemzetközi sajtó képviselői, elhatároztam, hogy egy-két postaglan sporthoz tartozó vezetőt, elnökségi tagot meghallgatok, meghívok, feltéve, ha hajlandók vállalni, hogy a nagy nyilvánosság előtt nyilatkozzanak a sajtó esetleges kényes kérdéseire. Hát itt ül előttem két úr. Az etiket az diktálná, hogy magázó viszonyban legyünk. De engedtessék meg, én mint bocsinált a galambász, aki több mint 60 évet eltöltött a galambászok között, régóta ismerjük egymást, ugye hozzájárultok ahhoz, hogy tegező viszonyban legyen. Természetesen. Tehát először is nagyon szépen megköszönöm, hogy eljöttetek, Mihály Csaba és Mészáros János úr. Nem tudom, nem ismerem a mondani valótokat, de meggyőződésem, hogy arról kívántok nyilatkozni, hogy mi igaz azokból a vádaskodásokból, ami megjelent a Facebook oldalon, itt ott, amott, alátámasztva általam úgy vélt bizonyítékokkal is. Ki kezd erre választ adni? Szerintem kezdenék én. Tessék! A nagy nyilvánosságot pontosan arra szeretném felhasználni, hogy beszéljünk egy keveset a múltról, a jelenről és a jövőről. Elsődlegesen a vádaskodás, a feljelentés kérdése, ami augusztus 12-i küldőgyűlésen elhangzott, annak megvan a maga jogi útja. Azzal foglalkozik a rendőrség, ügyészség, bíróság, több stációs művelet, amit a hatóságok folytatnak le. Az már egy kicsit más kérdés, hogy egyes postagalambász társaim olyan megnyilvánulásokat tettek a légmúltra, ami kifejezetten sért bennünket. Tehát letolvajozni, elloptátok a pénzt a szövetségtől, a galambászoktól, abban a színben megjelenni, hogy egyáltalán mi, mint károkozói ennek a szervezetnek, ebben feltüntetni jellemzően először négyünket, majd hatunkat, és ezt folyamatosan folytatni, ez azért én úgy gondolom, hogy senki számára nem előrevivő, és senki számára nem lehet üdvözítő. Na most akkor térjünk vissza a kérdés első részére. Tehát a feljelentés kérdésében, itt a szaklap Kft-vel kapcsolatosan, mielőtt erre rátérnék, azért egy picit elmondanám a múltat, elmondanám a jelent. A múlt a következő helyzet. Tehát 2019 választás előtt történt a szaklap Kft. Értékesítése. A szaklap Kft. Értékesítése az küldött gyűlés előtt hangzott el a megelőző időszakban, hogy most már nincs rá szükség, el kell adni.
tulajdonképpen a 11-es tagszövetség hát jeles képviselője kifejezetten hangját is hallotta a tekintetben, hogy ő már régen megmondta, hogy ezt nem kellett volna. És ez ki volt konkrétan? Sejli Gábor volt, igen. Név szerint, ha már így rákérdeztél, Feri bácsi, de nem ez a lényege, hanem a szövetség alapszabálya az 13 fő elnökségi tagot takar. Az magában foglalja az elnököt, az alelnököt, a bírálóbizottság elnökét, a versenybizottság elnökét, és 9 területileg elhatárolt elnökségi tagot. Tulajdonképpen ez a 9 fő plusz a előbb elsorolt vezető tisztségviselők úgy ámblok együtt, a két küldött gyűlés közötti irányító testület. Na, ennek a tagja megelőző ciklusban Mészáros János Mihalik Csaba, Hegyi György, és sorolhatnám tovább a neveket. Tehát a jelenlegi elnök is elnökségi tag volt, tag már volt korábbi időszakban. Természetesen is, itt a felelősség, azért én sem akarok jogászkodni és nagyon belemenni, de a felelősség egyetemlegesen terhelne bennünket, ha ez valós lenne. Igen. Tehát a következő helyzet, azért egy pici megjegyzés oldalát azért elmondanék, hogy a jogszabály akkor mentesít az egyetemleges felelősség alól, amennyiben az adott testületen képviselő személy a megfelelő helyen egyértelműen, bizonyíthatóan ellene szavazott, és ezt a jegyzőkönyvben kifejezetten kérte és rögzítette. Sem én, sem Hegyi György, sem a többiek ilyen jellegű testületi ülési szavazásról beszélni, megmutatni nem tudnak. Tehát ezért egy kicsit számomra érthetetlen, hogy most a karaktergyilkosság mellett, mert én ezt nem tudom másnak be, mint a következő időszaki, alapszabályban rögzített novemberi következő időszaki választás előkészítése. Hát teljesen meglepetésszerűen ért engem ez az egész, hisz egy nemzetközi testületben, magyarul a Nemzetközi Postagalom Szövetség elnökségi tagságába való bekerülés kérdésében jelent meg legelőször. Hát amikor kibővített elnökségi ülésünk volt, akkor az ellenőrző testület elnöke ott mindenki előtt feltette a kérdést, hogy szavazzák már meg a itt lévő kerületi vezető plusz elnökségi tagok a kibővítetten, hogy elnök úr legyen az SC-i tagja. Hát ez egy érdekes kijelentés, hisz nemzetközi szervezetek, szövetségek tagjai a nemzetközi szövetségnek, nem egyes emberek. Na mindegy, ezt arra gondoltam, hogy ez a képviselhetőkről szólnak, hát ha meghívják az embert, akkor képviselheti az alapszabályunk szerint, törvényesen a nemzetközi szervezetben. Ez az eszkaláció indult el, és meg sem álmodtam, hogy most ez idáig fejlődünk. Volt egy elnökségi ülésünk, ahol erről beszéltünk egymás között, és akkor elhangzott a ellenőrző testület elnöke részéről, ami fönn is van a szövetség honlapján, az a jegyzőkönyv, illetve nyilatkozat, mai napig elolvasható, azt csak zárójelbe jegyzem meg, hogy amit mi, a 6 elnökségi tag képvisel a Magyar Postagalom Szövetség hivatalos honlapján, annak e-mail fiókján, bár ezt a múltkor elkértem már a hozzáférés kérdését, nem jelenhetünk meg, sem a Facebook oldalán. Tehát olyan mértékű egyoldalú tájékoztatás folyik a postagalombászok számára, amit úgy gondolom, hogy nem igazán etikus. Én nem kívánok vádaskodni, de azért, ha végigmegyünk a folyamaton, augusztus 12-től, az azért nem járható út, úgy gondolom, nem egy szervezet működését segítő, hogy kezdeményezzük az elnökségülés összehívását, elnök úr nem hívja össze, az ellenőrző testület elnöke nem hívja össze, különböző kifogásokat keres, és elérkeztünk odáig, hogy a következő október 7-i
Rendkívüli küldött gyűlés összehívása, már az is bekövetkezett, hogy a kiküldött meghívónak egy olyan elnökségi határozatra való hivatkozással jelenik meg, ami akkor megtörtént, de nem arra az időszakra szól. Tehát az augusztus 12. Ez nem félrevezető? Ez teljes mértékben félrevezető. Az augusztus 12-ére szóló határozatot gördítette tovább gyakorlatilag az elnök úr, kibővítve a saját gondolataival, mert ott két napirendi pontról szólt ez a határozat augusztus 12-ére, és ő ezt november 7-ére továbbvíve, október 7-ére továbbvíve, öt egyéb napirendi ponttal kibővítve hívta össze, kvázi egy személyben, holott az alapszabályunk ugye előírja az elnökség kizárólagos hatáskörét a küldött gyűlés összehívására. Igen, annak maradjunk még a Csabánál, bocsánat, hogy megszakítottalak. Igen, van-e még, vagy én tehetek föl kérdést? Fegyvácsi, tegyél fel kérdést, mert nincs kényes kérdés, tehát mindenre hát válaszol. Én ezt úgy tartom, hogy ez kényes kérdés, mert információim szerint, de tulajdonképpen a Maraton Klubnak az elnöke vagy, ugye? Maraton Klub elnöke. Ott történtek visszaélések, mégpedig oly formában, hogy nem voltak kocsikísérők, tehát csalás történt a versenyek alkalmával. Mit tudsz erről? Na most ez egy érdekes kérdés így megfogalmazni, mert azért ez tényleg éles kérdés irányomban. A Panna Maraton egy vállalkozói szerződés köt egy szállítmányozási, szállítási egyéni vállalkozóval. Ennek a szerződése az rögzíti a feltételeket. Én azt nem tudom, hogyha most az versenyzői csalás lenne, hogyha mondjuk a vállalkozónak a hozzátartozója kíséri el, hogyha ha bármi olyan jelleg befolyásolja-e magát a verseny eredményt, hogyha odáig dokumentáljuk minden olyan versenyjegyzőkönyvvel, gyűjtéssel, videófelvétel a galambok ellátásáról, videófelvétel a feleresztés kérdésről. Ezek mind megtörténtek? Ezek mind megtörténnek. Tehát tényleg folyamatosan visszaigazolhatóak. Tehát lehet ilyennel vádolni, mert ez nagyon egyszerű. Tehát ami ez bekövetkezett, írtak nekem a mostani, és csak megjegyzést, végre egyszer eljutottunk odáig, hogy a rostoki versenyünk ez az ország galambászait lett volna hivatva egybefogni, és egy komoly, hosszú távú nemzeti versenyt röpíteni. Ez az 1605 galamb, mindenki úgy gondolja, hogy a gyűjtés az egy könnyű feladat. Amikor az egész országos versenyt szervezünk, akkor a maratonnál, a Panna Maraton Klubnál kijelölt gyűjtési helyek vannak. Tehát mivel nem egyesületi gyűjtőhelyeken van, hanem kijelölt gyűjtőpontokra kell elszállítani, és ez magába foglalja Pécstől, Orosházától, Nyíregyházától, Debrecenig, illetve hát végig az útvonalon, amit kijelöltünk, és előre ezt ki is hirdetünk. Na most a Kunság Postagalom Sportegyesület elnöke támadott meg először engem ezzel egy, hát most meg nem mondom, a saját honlapján egy számomra ismeretlen nevű úriemberrel, hogy hogyan bonyolítom én a versenyeket, kísérő nélkül megyünk, illetve olyan galambot engedek bepakolni, ami nincs nevezve, tehát egyedül pakolnak. Hát a következő helyzet, erre megmondom őszintén, hogy én ebben nagyon sok mindent, energiát, időt, pénzt nem sajnálva teszem be a saját energiámat, hogy ez azért működjön, idestova 12 éve most már. Pontosan, korábban előtte a romániai résznek a nyugati részével nemzetközi versenyek szintjén. Tehát úgy gondolom, hogy kellő gyakorlatom, tapasztalatom van ebben, hogy hogyan. De ilyenkor azt szoktam mondani.
A szabályaink nem arra valók, hogy a másikat hogyan zárjuk ki. A vajdaskodása velem szembe, ez a Facebookon, nem is a Facebookon jelent meg, hanem egy privát oldalon, Facebook oldalon, hogy hogyan követem el. Föltettek hozzá egy képet, amit én megkérdeztem, hogy ezt tessék már mondani, ki készítette, hol készítette, mikor készítette, mert pont a nyíregyházi postagalambász galambász barátom nevét nem akarom említeni, annak a ládáján látszik. De ez egy konstancai versenyre való láda visszaszállítás kérdése. Tehát ez egy olyan jellegű, amikor erre én választ nem kaptam. Igen. Tehát erre én nem is tudok mit mondani. Azt a futót húztam, jó, hát a fehér... Jó, én csak kérdezem. Ha persze, hát én meg válaszolok. Tehát erre mondtam, hogy nincs kényes kérdés. Tehát ennek a vizsgálata kérdése, de hogyha fölrúgjuk a szabályokat. Ezt én megmondom őszintén, mikor ezt nekem leírták a szövetségen keresztül a Kunság Postadalom Sportegyesület elnöke, hát ennek azért előzménye van. Hát amikor ő hát nyílt levélben fenyeget meg azzal kapcsolatosan, hogy a BTK-nak a 305-je, 306-ja a hivatali hatalommal való visszaélés hogyan történik, utána a jogi képviselőjével elküld nekem egy ilyen háromnapos levelet, amit megválaszoltunk, hogy a feltételeket magyarul az Egyesület akarja szabni a szövetségnek, nem a szövetség szabályait akarja betartani. Sőt, hát, semmit nem tett az ügybe. Hát ennyi, mert én fölhívtam az Egyesület jogi képviselőjét, hogy tessék már mondani, mert a következő az volt, hogy na akkor most már ügyészségi feljelentés, bírósági eljárás, fölhívtam a jogi képviselőt, és tessék már mondani nekem, hogy akkor most hol állunk, hogy tudjam. Mert idáig az Egyesület változatlanul nem tette eleget az alapszabály, a Magyar Postagalom Szövetség alapszabályában lévő adatszolgáltatási kötelezettségnek a saját tagjairól, az egyéni adatlapjának, a beküldött névjegyzék listája, olyan szövetségi azonosítókkal jelentkező embereket takar, aki ehhez az egyesülethez semmi köze. Csak egy példát mondjak el, mivel a 15-ös versenykövetnek ugyanúgy tagja vagyok, és a P2 egyesületnek, hogy beütve a keresőbe, hogy megnézzük, hogy ez a szövetségi azonosító kit takar, akinek most a neve egy teljesen más ember, legnagyobb megrőkönnyödésemre a Kunsági Egyesület székhelyétől 110 kilométerre lakó, Gyula külső részében lakó galambász társa neve jelenik meg. Na most innentől én ezt egyben kezel, ez egy rossz indulatú, fogalmazzak így, de ezen átléptem, vádaskodás kérdésébe jutottunk el odáig, hogy ez a kényes kérdés előkerült. Igen. Köszönöm szépen.